Kevesen voltak a szekszárdi fürdőben péntek délelőtt, de nem csak a szeszélyes időjárás miatt. Szekszárdon sokakban keltett felháborodást a szekszárdi fürdő belépőjegyeinek idei drasztikus áremelése. Nem drágálják a belépőt ide? De igen. Meglepődtünk, de hát nem járunk ide gyakran. Négyen vagyunk itt. Szabad kérdezni, hogy mennyit fizetetek? Kereken 10 000. Egy másik nő azt mondja, hogy ez a környék legdrágább strandja. Őt a barátai hívták meg, így könnyebb szívvel úszkál a medencében. Most a barátnőm fizette, hogy ingyen volt, ennek nagyon örültem. A szekszárdiak a Facebookon is hangot adtak a strand árai miatti felháborodásuknak. Volt, aki azt kommentelte a fürdő egyik posztja alá, hogy idézem, vigyen pénzt mindenki rendesen magával, mert igencsak megemelkedtek a belépő árak. Egy másik nő pedig úgy fogalmazott, hogy ilyen árak mellett elérték, hogy ne menjek. Az 1300-1500 forint eléggé korrekt volt, de 3000 forintot a semmire kérnek el, inkább megyek máshova. Mások azon voltak felháborodva, hogy nincsenek kedvezményes jegyek, és hogy aki nem akarja használni a csúszdát, annak is meg kell vennie a teljes áru jegyet. Tavaly még 1500 forint volt egy felnőtt belépő, ez idénre már 2600 forint a szekszárdiaknak, a vidékieknek még ennél is több. Még szembetűnőbb a gyerekjegyek árának alakulása. Ott több, mint 300%-os a drágulás. Egy belépőért a tavalyi 500 forint helyett idén 1600 forintot kell fizetni. Pakson az Ürgemezei strandon úszómedence is van. A belépőjegy ezt is tartalmazza, mégis jóval olcsóbb, mint a szekszárdi fürdő. Mutatjuk a honlapon. Látszik, hogy egy tanulói jegyár 725 forint, míg a felnőtt belépő 1040 forintba kerül, és ha csúszdázni is támad kedve az embernek, plusz 725 forintért ezt meg is teheti. Ez egy négyfős családnál még így is csak 6430 forint, ha mindenki csúszdázik. Tehát majdnem 40%-kal olcsóbb, mint a szekszárdi fürdő, ahol még választási lehetősége sincs az embernek, hogy meg akarja venni a csúszda jegyeket. A Szálkai Szabad strandon már több mint 10 éve kiváló a vízminőség, és a szolgáltatások is folyamatosan bővülnek. Ők is emeltek a belépő díjon az idén. A felnőtt belépőn 100, a gyerek belépőn 50 forintot. Így egy 4-tagú család, ahol már mindkét gyerek elmúlt 6 éves, ugyanis 6 éves kor alatt ingyenes a belépés, 2000 forintból juthat be a Szabad strandra, ahol a környezet mindig rendezett, ingyen zuhany és mosdó használat van. Lehet bérelni csúszdás vízibiciklit, és az idéntől a büfészolgáltatás mellett egy meleg, gyorsételes büfékocsi is várja a látogatókat. Mi nem feltétlenül nyereségre törekszünk mi itt, hogy most itt különösebben haszon legyen. Itt inkább a maga a település turisztikájának a kiegészítése, a strand működése, és itt tulajdonképpen most azért nem ez a cél, hogy itt még magasabb árak legyenek. A szekszárdi strand belépőinek drasztikus drágulása a csütörtöki közgyűlésen is szóba került. A Fidesz frakció napirendre akarta venni az ügyet, majd amikor Álcsi Rezső elkezdte felvázolni a sokakat felháborító jelenséget, az éjjel szekszártagok egyszerűen belefojtották a szót a polgármesterbe. Éppen most egy hónap kiesett a nyárról, mert július megsegedett, hogy nyitni a strandot, és külön történt, hogy úgyhogy Végül az éjjel szekszártagok nem is szavazták meg, hogy a közgyűlés tárgyaljon a témáról. Ács Rezső ennek kapcsán azt mondta, felháborította, hogy Malomsoki Krisztián, az éjjel szekszártagok által kinevezett, a fürdőt üzemeltető sportközpont vezetője, mindenféle egyeztetés nélkül emelte sokszorosára a belépő árakat. Az eljárásmód mindenképpen felháborító, de maga a végeredmény is felháborító, hiszen Csillag Balázs igazgatósága alatt minden évben leültünk és megbeszéltük, hogy milyen díjak legyenek, vagy milyen belépőjegyek legyenek a következő szezonban. Ez most nem történt meg. Malomsoki Krisztián igazgató úr, aki nem szekszárdi, önhatalmunk megemelte a belépők árát, és főleg a szekszárdiakat érintő belépők árát. Ács Rezső azt mondja, ilyen árak mellett komoly bevételektől fog elesni a fürdő, mert a kevésbé tehetős családok egyszerűen más helyen pihennek majd. Az így keletkező hiányt pedig a város költségvetéséből kell majd kipótolni. A drasztikus mértékű drágulás miatt megkerestük Malomsoki Krisztiánt, de ő csak egy szűkszavú e-mailben annyit írt, hogy az áraikkal kapcsolatban minden információ megtalálható a honlapjukon.
Szintén kérdéssel fordultunk az Éjjel-Szekszárdot képviselő Zaják Ritához, a Város Szociális Bizottságának elnökéhez, aki a választás előtt azzal kampányolt, hogy visszaadják Szekszárdot a szekszárdiaknak. Kíváncsiak lettünk volna, mit gondol a frakciója által kinevezett Malomsoki Krisztián felháborodást kiváltó áremeléséről. Ám a képviselő csak annyit válaszolt, hogy az árképzés folyamatába ő nem vett részt.